Régen is nehéz volt az élet, csak jobban tudtunk nevetni rajta. Ne értsetek félre, régen sem volt könnyebb, ugyanúgy volt szegénység, ugyanúgy volt fáradtság, ugyanúgy volt kevés pénz, sok munka, hideg tél, üres kamra. És olyan nap is, amikor az ember csak nézett maga elé, és azt se tudta, hogyan lesz tovább. Csak akkor valahogy nem roppantunk össze minden súly alatt rögtön. Nem azért, mert nem fájt, hanem mert egymás között még ott volt valami, ami ma nagyon hiányzik. A humor, az összekacsintás, az, hogy még a baj közepén is tudtunk valami olyat mondani, amin elnevettük magunkat. Volt, hogy alig volt mit enni, de valaki akkor is odaszólt az asztalnál: na, legalább ma se azon veszünk össze, kié a nagyobb húsdarab. És mindenki nevetett. Nem azért, mert jó volt, hanem mert attól egy pillanatra könnyebb lett. Régen az emberek tudták, hogy ha már a terhet úgysem lehet mindig letenni, akkor legalább egymás válláról le lehet venni egy kicsit. Egy szóval, egy tréfával, egy félmosollyal. Ma meg azt látom, hogy több minden van, de kevesebb a könnyedség. Több a kényelem, de kevesebb a lélek. Több a panasz, de kevesebb az a nevetés, ami átsegít a nehéz napon. Pedig a nevetés nem azt jelenti, hogy nem fáj, hanem azt, hogy az ember még nem adta fel magát teljesen. Hogy még van benne valami élő, valami emberi, valami, ami a bajban sem hagyja teljesen elsötétülni a szívét. Mondd meg őszintén, ma nehezebb az élet? Vagy csak elfelejtettünk együtt nevetni rajta?